majdnem megszerezte a labdát Selim. Božović. Elkezd cselezgetni Božović. Jaj, nagyon nagy baj! Ott van a Debrecen vezető gólja. Hát ekkora hibát hogy csinálhat egy kapus? Koulibaly a gólszerző. Hát egy rangadón nekiállni, cselezgetni a saját 16-osán belül egy kapusnak. Atya úristen! Božović összehozza a Debrecen vezető gólját. Koulibaly. Hát ilyet! Hát ha nem látom, nem hiszem el. Božović, aki eddig hibátlanul, hát kirugom, elrugom, oldalra, előre, bárhova, hát nem kezdek el cselezni, és utána be középre ráadásul. Elképesztő hiba, elképesztő hiba. Hát ilyet még most is elrughatta volna, ahova akarja Božović. Nem is értem.